Jó reggelt kívánok mindenkinek, és nagyon sok szeretettel köszöntök minden osztályt, osztályfőnöket, tanteremben, plébános urat, kedves kollégát, Harmat József hitoktató tanárurat és az általános iskolás hittanosokat, akik azért jöttek el hozzánk, hogy bemutassák a betlehemes előadásukat, ami nem is akármilyen alkalomra készül. A következő évben lesz a betlehemezés 600. évfordulója, és ezen alkalommal meghirdettek egy nemzetközi versenyt, amelyen Kistelek városát ez a csapat képviseli a tanár úr vezetésével, és most délelőtt eljöttek hozzánk, hogy bemutassák előadásukat, úgyhogy kérek mindenkit, hogy fogadjuk őket szeretettel. Én is szeretettel köszöntelek benneteket. Azért vagyunk itt, hogy mondta az igazgatónő, hogy egy betlehemes mutassunk be. A betlehemes, nem tudom, elhangzott az elején, nem hallottam, hogy egy 600 éves magyar hagyomány, egy érték. Ez az érték nagyon sokáig Magyarországon nem működött, mert betiltották. Ebből is látszik, hogy érték. Most újra reneszánszát éli, és ezért karolta föl egy európai magyar fiatalságért alapítvány, és a Kárpát-medencében mindenütt ezt meghirdették, több száz csapat jelentkezett erre. A miénket elfogadták a szöveg alapján, tehát eredeti, délalföldi, népi betlehemes, régies, ízes magyar nyelven adjuk elő, és a betlehemes ugye régen úgy történt, hogy felnőtt férfiak mentek házról házra, pásztorok, akik meghirdették Jézusnak a születését. Ez az örömhír, ez a karácsony. Ma sajnos annyi mindenféle dolgot ráhúznak a karácsonyra, látunk Mikulás ruhába öltözetet, Batmant Jézuskaként odarakva valahova egy kirakatba. Nem. Egyetlen egyet jelent a karácsony, Jézus születését, és ez a betlehemes, ami több száz éves, amit most előadunk, ez is ezt hozza most közétek. Jézus köztünk van, és bennünk akar élni. Fogadjátok szeretettel! Kicsike vagyok, de a fogaim nagyok. Megtöröm a diót, csak sokat adjatok. Nyissa ki a fülét, bácsi, hát ma este így csodát látik. Aholni jönnek a nagyok, a csodáról beszélnek azok. Be is fogom pampulámat, annyit mondok kicsi számmal. Adjon Isten minden jót, amit tavaly szőkén volt, a gazdának borbúzát, gazdasszonynak bakpulykát, országunknak békességet, a világnak egészséget. Hét Vikbak, mit konferálsz itten? Menj arrébb, vagy minnyá odébb lükle. Helyüttem, itt mitől bégatsz annyit? Ha nem tudod, hogy mi kezdődik most itt? Jó estét kívánok! Megnézjenek! Itt egy kompánia! Semmit se féljenek! Lépek én a házba, azon kérelemmel, szabad-e bejönni ide Betlehemmel? Szabad! Gyertek hozzá, gyertek, száll az Isten házadra, s ereged magával, telített asztalával, tele poharával, rejtegű rejtem, azt is megadhatja az a nagy Úristen. Nem vagyunk mi handok, Szent István szolgái, most jöttünk ide kutra, ide közelébe, helyregű rejtem, azt is megadhatja az a nagy Úristen. Adjon az Úristen ennek a gazdának 100 kereszt búzát, 2 kicsi ökröt, csöngösnek összekeret, szemér mellé tereket, kerék mellé a szöget, helyregű rejtem, azt is megadhatja az a nagy Úristen. Én vagyok az a híres, nevezetes Heródes király, aki Betlehem városát 7 angyallal mentette meg az ördögök hatalmától. Higgyék el, nem lódítok nagyot, csak éppen egy kicsit. Zöld pázsitó heverő kis juhász, gyere be! Hoppisten, jó estét! Már én is itt vagyok! Farkasok harabdálási,
házbolytár vagyok. Sütik a malacot! Jól érzem a szagát! Tán nékem is adják a fél hátulsó combját. Hopp! Valami csörrenést hallottam a konyhában. Tán nem a szolgáló esett B a moslékos dézsába. Ez nékem mind nem elég. Hát az öreg hun marad még. Kint maradt, tolja a szekeret, rajta a kenyeret, varj a hátulsó jobb tengely vígszeget. No akkor, eríts sietséggel. Nézd meg, mi van véle. Aztán ha ma itt legyetek azzal a kenyérre. He! Mit akartok itten? Itt én vagyok a király, a nagyságos Heródes. Jöttünk csillag után, ő vezetett minket. Így kerültünk városodba, a szép Betlehembe. Csillag útján járva angyalszózat hangzott. Gyertek, kövessetek, megmutatom néktek, ki a királyotok. Csillag megállt, itt most, kis Betlehem fölött, megmutatva nékünk, hogy itt született a király újszülött. Újszülött? Miféle újszülött királyról zsinatoltok itten? Hát nem tudjátok, hogy királya én vagyok Betlehemnek. El innen alávaló álkirályok vagytok, hogy előttem ilyet merni szólotok. Menjetek a szemem elől gyorsan, és keressétek királyotokat ottan. Adjátok tudtul az egész világnak. Én vagyok Heródes, Betlehem királya. Hol marad már az a kenyér? Szívanó! Benete! Hulci töreg apám, gyere bé! Nem mérök, mert a fél méteres füstöt kolbászt a nyakamba akasztják. Dehogy akasztják, még ha akarnál se engedni. Gyere bé, öreg! Nem mérök, mert a forró kalácsot a holtam alá dugják. Dehogy dugják, még ha akarnák se engednénk. Gyere már bé, öreg! Nem mérök, mert a forró kásás fagyarat a fejembe burítják. Dehogy burítják. Van itt, aki mögödje. Jöjjek most már kendé! Gyere, Bete, mindadó, mert oda ki megfagyó. Nem, a kilistartok. Ott van az öreg, csak keresse. Megvan már a madzagja. Ott van annak a húzója is. Szerencsés, lencsés, kitpendős, koppantós, passzionántus, adjon az Úristen jó estét! Hát ti, ideben, ösztönk, isztok, dorbézol, öreg apátoknak arról a dérlette banyuszáról, mummolrált a szakálláról, nem is gondolkoztok? Hát nem tudjátok ti az Istennek 10 parancsolatját? De majd az a politúros boton verje hátatok csontját? Nem eszünk, nem iszunk, nem is dorbézolunk. Öreg apánknak arról a dérlette bajószáról, meg majrákt a szakálláról nem is gondolkozunk. Itt a kulacs, igyél. Lám, így érzem egy fiatalság. Az öregnek még a kulacsot is fenékkel fordítják. No,
De nem baj, mert éppen most jövök a vendégfogadóból a jó vacsora mellé. Na mi volt a vacsora, öreg? Fiatal egérnek tüdeje mája, lepke keresztcsontja, szúnyogó bordája, édes gyermekek. Járkám Betlehemben? Keresztet állogatni? Jártam Debrecenbe perecet ropogtatni. Járkám iskolába? Jártam istállóba. Ismerikem a betűt? Há, hogy ne ismerném a lapos tetűt? Tud kenne átul? Még pedig a javábú. Tyúkhús, lúthús, melegcipó, 2 kulacs bor, mind az öreg hasába, plusz! Na jó van, öreg, mára már megszolgálta az alamizsnál. Most már mehetnek Isten híribe. Csorda pásztoró, midőn Betlehemben, csordát őrizve, éjjel a mezőben. Csordát őrizve, éjjel a mezőben. Isten angyali, jövének melléjük, nagy félelemben telik meg ő szívük. Nagy félelemben telik meg ő szívük. Nézzétek, bajtársim! Milyen nyugtalan a nyáj! Nem iszik, mintha a messiást várná. Pásztortársi, mit jelent az a nagy fényesség ott fönt? Sok időt számláltam, de ilyet még nem értem. Nem értem. Nem ért már csak a vajköpüléshez. Milyen csodálatos hídszaka! Szinte tűzbe ég a puszta! Megsüt a hurka! Nem, öreg, csak szólt a gyurka, micsoda fényesség. Van édesség! Jaj, de süket kendereg apám! Siket vette, fia! Én csak este hallok nagyot! Este van már! Garámba az állat! Tegyük el holnapra a mai szakállat! Jó beszélsz, pajtás! Igyál még egy kortyot! Nézd már, az öreg mellettünk hortyog! Jól hallottam, fia! Hozzám szólottál? Tömlödből? Nékem is osztottál? No, igyék egy kortyot, de torkának éjjel miért legyen hangja, mert azt hiszem farkas jön, azt mindjárt fölriadok. De aztán kiderül, hogy csak kedvortyog, ördögbújja korkolójában. Ez jó esett! Gyere, édes bojtárom, feküdjünk le ide, de elég húzzunk keresztül magunk alá, nehogy az ördögök elvigyenek bennünket az iccaka. Erdő mellett testvérekben, suhan fejem alá tettem, összetettem két kezemet, úgy kértem jó
egy repóját kisdedet, jászolva fektetve. Ő lesz a ti üdvözítőtök, akire oly régóta vártok. Gyertek azért, keljünk fel, Betlehembe menjünk el, dicsérjük mi Urunkat, imádjuk Jézusunkat. Szűz Mária, Szent Fiát, szülte világváltóját, jászolva helyeztették, barmok közt elengedték. Téged, Jézus, imádunk, szívből hálákat adunk, hogy világot váltani, jöttél szabadítani. Dicséret és dicsőség az Atyának kifelség, Szent Fiának tisztesség, mondja minden nemzetség. No baráti, induljunk Betlehembe, keressük meg a világ megváltóját, ahogy az angyal mondotta nékünk. Gyertek, pásztortársi, nézzük meg, hát az melyik az? Az a nagy fülű. Ó, hát mekkora hályog van a kent szemébe? Hát az a szamár. Hát akkor melyik az? Az a nagy szakálú. Hű anyám nyóját! Hát mekkora csíp van itt az ícaka a maga szemébe? Hát az a pakkecske öreg! Hát akkor melyik az? Az a kicsi puja. Hall lesz az öreg, hall lesz az. No akkor menjünk közelebb, azt köszöntjük a kisdedet. Édes kicsi Jézuskám, szegény ember vagyok, de amint van, azt jó szívvel adom. Nincs én nékem egyebem, csak ez a kis kegyelem, melyet néked adok. Adjál te is, pojtás! Kis Jézusom, bizonyára fázol, ezért hoztam egy takarót, alatta nyugodtan aludhatsz, kérlek, az örök élettel jutalmaz. Adjál te is, pojtás! Drága megváltóm, szeretlek én téged, néked adom almám, fogad szeretettel. Adjál te is, pajtás! Én kis Jézusom, néked mit adhatnék? Nincs nékem se házam, se pénzem, mit véled megoszthat. De fogadd el hűséges kis szívemet, mellyel szeretnélek szolgálni tégedet. Gyertek, pásztortársak! Járjunk el Jézus születésének örömére egy szép angyali verset! Bárcsak régen felégettem volna, látok, pajtás, most hallottam hallna, már is rettül a fülembe angyalok mondása, hogy a Jézuskor született angyos istálóba, oda menni nagyon bátorságom, azt remélem, kis Jézus meglátom, gyere pajtás, induljunk el, legyél te Isten!
íme adok színaranyat, mert királyom vagy te nékem, uralkodol mindörökre. Adjad kérlek, hogy mint illik, szeresselek téged mindig. Adjad azt is, szeretetem, mint az arany, tiszta legyen. Ó, szép Jézus, a jászolban! Íme, én meg tömjént hoztam, mert Istenem vagy te nékem, kit imádnak földön, égen. Adjad kérlek, hogy mint illik, imádjalak most és mindig. Adjad azt is, imádságom, mint a tömjén, égbe szálljon. Ó, szép Jézus, gyönge gyermek, én mirhával jelentem meg, mert megváltunk vagy, mi szenvedértünk sokat. Ezt jelenti ím a mirha, profétáknál meg van írva. Egyet kérek én is, engedd, békén tűrjem a keserről. Hogyha szívetek megtelt itt most fénnyel, és tovaszált minden bánat és ború, vigyetek a fényből, a szép napsugárból, és életetek soha nem lesz szomorú. Jöjjetek, és imádjátok mennyei atyánk, ki elküldte nékünk szeretett csillagát. Itt alszik most, anyja szívén csendesen, vigyázzunk most az álmára lelkesen. Így kívánunk mindenkinek szép karácsony ünnepet, ölelje át szíveteket, hit, remény és szeretet, hogy együtt mondhassuk: Dicsértessék a Jézus Krisztust! végignéztem rajtatok, és eszembe jutottatok olyan 8-10 évvel ezelőtt, mert itt ülnek az én szereplőim, és ők is ugyanígy csinálták annak idején, és láttam, hogy visszaemlékeztetek, remélem, hogy ki milyen szerepet játszott annak idején, és hát szeretnénk mi is ezt a betlemest nagyon sok helyre elvinni és ilyen örömet szerezni, mert láttam, hogy közben ti is élveztétek a szöveget. Ez a lényeg a betlemesnek, hogy karácsony hangulatához hozzájáruljon a népi betlemes házról házra járva, egy kicsit megvidámítsa a szíveket,
Remélem mi ezt elértük, mert remélem, hogy ti nem csak istálóba jártok, hanem ugye iskolába, és nem csak a tetűt ismerjük, hanem a betűt, és ebből tanulunk is, és majd remélem, hogy ezt most elviszitek karácsonyra egy szép emléknek, és hát ha még egyszer veletek fogok majd betlehmezni. Köszönjük szépen! Áldott vagyok! Szeretettel köszöntök én is mindenkit. Józsi bácsi nagyon sokszor beszélt már nekem, hogy mennyit készülnek, meg milyen sok munka van. Mert tudom, hogy most a szereplők közül csak néhányan vannak itt, sokkal többen lesznek majd az elkövetkezendő napokban, akik ezt a gyönyörű szép betlehemes műsort meg fogják jeleníteni. Remélem, hogy nem csak nekem jött át az az élmény és az az érzés, ami a karácsony ünnepének valóban a lényege. Nagyon sok szereplőt látunk itt, pásztorokat, királyokat, és ott a sor végén Heródes királyt. Talán mindannyian észrevettük, hogy a hozzáállása a szereplőknek, vagyis az akkori kor embereinek milyen volt.